Sziasztok! Manyi vagyok, és a Samu Etelka arra kért, hogy mutassam be ezt a PNG készítő programot. Hát először is tanulmányoztam, hogy vajon hogyan is kell ezeket, de végül is én nem sokra jutottam, majd később, mikor így rákattintok egy képre, megjelenik ez, és akkor ezt akár le is töltheted, de ez nem a sajátod, ez valaki másé. Ezt sajátodként nem terjesztheted, de viszont nagyon jó dolog, hogy itt rájöttem, hogy ebbe a részbe mit kell írni, és ebbe a részbe, mert ha ezt lecsukom, és belépek a képszerkesztő programba, rögtön előtárul ez a rész, és ez a rész, amit az előbb mondtam. Na most, ide erre a részre be kell írni, hogy milyen képet szeretnél szerkeszteni. Hát én most beírom azt, hogy csinos hölgy, divatos selyemmintás ruha, virágos nyári sap, szőke haj, hosszú nyaklánc és hosszú fülbevaló, fehér háttér. De minden esetben angol nyelven kell. Akkor ezt ide beillesztem. A következő részbe ide beillesztem azt, hogy deformáció, rossz torzult, rosszul megrajzolt arc, végtagok, kezek, stb. És ezeket itt is az angol részét beillesztem. Ide ebbe a alsó részbe. Akkor a következő az, hogy itt kiválasztom, hogy melyik szűrővel szeretnék dolgozni. Itt szerintem bármelyikre rámegyünk, mindegyik ki fog adni majd valamit. Itt azt mondanám, hogy itt a generáló, de nem generálunk, hanem itt megnézzük, hogy ezzel, vagy melyikkel csináljuk. Én most ezzel. Én általában ezzel az utolsóval szoktam, hogy milyen méretű legyen az 5-12-7-68. Itt a beállítás a következőnél 7, 21, 22. Itt pedig van egy számsor, most jelen esetben nincs, ez azt hiszem attól függ, hogy melyik szűrőt használjuk itt. Mert van, amelyiknél itt van számsor, valamelyiknél nincs. És itt, mikor lefordítottam ezt a részt, azt mondja, variáld a képet. Az, hogyha ide különböző számsort írunk be, különböző nők jelennek meg. Akkor a következő része itt azt mondja, hogy idáig engedi ezt a részt variálni, mert a többi már fizetős. Erre már nem tudsz menni, csak ha fizetsz. Én erre vettem rá, leginkább ezért. Ez pedig az, hogy egy képet, kettőt, hármat vagy négyet szeretnél behozni. Négyet szeretnék behozni. Be van írva a kódom, be van írva, hogy ne legyen deformált keze, lába, és megnyomom a generációt, hogy sok minden. Nézzétek, most nekem ilyen képeket adott ki. Ez egy nagyon szép kép. Nézzük meg. De ez nem jó, mert a kis ujja hosszú. Ez nagyon szép. Ez ismét szerintem elég szép. Ez is. Na most menjünk arra a részre, hogy vagy letöltöm itt, és akkor háttere marad. Egy másik háttérkészítővel fogom kivenni a hátterét, vagy pedig belemegyünk ebbe, és itt ebbe a Renva háttér, hogy a háttérét távolítsd el, de nem minden esetben távolítsa el szépen. Ez talán jó lett. És akkor, ha itten rányomom a letöltése, és már le is töltötte, és csodálatos, szép kép lett belőle. Talán. És már ide menthetem is. És ha visszalépünk, akkor
ezt már így törölhetem is. De ha nem menti szép, ez mind a három kép tökéletesen szép lett szerintem, ha nem menti el szépen, akkor itt is van egy olyan, hogy mentés, és hogyha itt belemegyünk, itten JPG-be menti el a képet, hiába PNG, vagyis PNG-be menti, de hátteret ad neki, de viszont ezt bármelyik háttérkivevővel ki lehet szedni. Na most, ezt nem mentem le, ezt lementettem így, és ez a kép nekem annyira tetszik, hogy ide rákattintok, hogy készítsem még ebből variánsot. Hogyha rákattintok, ez a kép ide kerül, és készít ebből a változatból még 4-et. És azt fogom elmenteni, amelyiket én. Ez biztos, hogy én készítettem, mert én írtam be a kódot, én találtam ki. Itt van csinos hölgy, divatos sejem, mintás ruha, virágos nyári sapka, kalapot szoktam írni, de ő mindig átírja sapkává, szőke haj, hosszú nyaklánc, de viszont, ha nem írunk nyakláncot, vagy tesz, vagy nem tesz. Ha átírjuk ezt a részt, hogy barna haj, akkor barnát. Ha fekete haj, fekete haj. Ha odaírjuk, hogy divatos zöld ruha, akkor zöld ruha lesz. És itt különböző változatokban lesz. Itt minden esetben figyelni kell, hogy nem mutat két csajt, nem ülnek egymás tetején, és hogyha látszik a keze, akkor minden ujja tökéletes legyen. Ezek csodálatosan szépek, de nézzük meg egy másik szűrővel, hogy a másikkal mit produkál. Nézzük ezzel. Ezzel mit csinál? Lehet, hogy nagyon szép kép jön be, de lehet, hogy semmire való. Úgyhogy nem kell megijedni, csak bátran meg kell próbálni. Tegnap még írta, hogy nem kell érte fizetni. Ja, ide ki van írva, hogy majd mindjárt rákattintok, hogy mi van ide kiírva. Na, akkor ide rákattintok erre a részre, és ki van írva az a rész, hogy ez ingyenes. És csak ennyit enged, azt mondja, naponta 1000 képet generálhatsz. És kész. Ez a rész már fizetős, és egy ilyen sok mindent lehet, és még azt is írja valahol, hogy sokkal gyorsabban generál, sokkal szebb képeket csinál, tehát fizetni is kell érte. Úgyhogy én maradok ennél, amiért nem kell fizetni. Azért mondtam itten, ennél a résznél, hogy mikor ide belemegyünk, idáig engedít változtatni, ez már pro, vagyis ez már fizetős. Úgyhogy itt most nekem ilyen csajszikat készített, hát ez egy másik változat, ezek talán nincsenek olyan szépek, mint az előzőek, de próbálgatni kell, hogy melyikkel. Néha a nonéval is nagyon szépet behoz, néha meg nem tud, szívesen segítek neki, de sajnos volt már olyan, hogy napokat segítettem illetőknek, hogy azóta még azt sem mondja, hogy hello, pedig én igazán kitettem magamért. Na itt különböző fényképek, olyan, ez nagyon szép lett most különböző. Na de nem mentem le mindent, mert hát rengeteg kép lenne. Na most csináljunk még egy olyat, hogy most áthittem a nőt itt, most divatos hölgy, csinos hölgy, divatos rózsaszínű selyemruha, virágos nyári kalap, barna loknis haj, hosszú szőke, hosszú nyaklánc, fülbevaló, és most ezt másolom be ide. Minden esetben angolul kell bemásolni. Beillesztem, és belemegyek ebbe a részbe, nekem talán ez a legszebb, és megpróbálok generálni egyet. Jaj, elfelejtettem kivenni, nem biztos, hogy jó lesz, mert a csajszit nem vettem ki.
Mert hogyha ott a csajszi itt van, az azt jelenti, hogy abból generál egy másik képet. Itt akár a számítógépről is tölthetünk fel akármilyen képet, amit átgenerálja. Ha egyet, azért mondtam, hogy színes lesz, mert de ezeket kitörlöm mostan, és kezdjük előről a generálást, mert az előző, a csaj itt számsort, mert ide még írhatsz 2-t, 3-at, na egy másik csajszit, és ez is nem a kalapot virágos, hanem a ruha, és gyönyörű szép nyaklánc, hosszú nyaklánc, és de itt a kalap is virágos. Na, úgyhogy gyönyörű szépeket készített, az ujja úgy látszik rendben van, ahol látszik, ilyen szép. De hogyha ezt szeretnénk megvariálni, mondjuk ezt, akkor ide rákattintunk, és akkor itt megjelenik, és újra generálja azt. Beírtam, mit írtam be, hogy csinos hölgy, divatos rózsaszín selyemruha van rajta, virágos nyári kalap, barna loknis haj, hosszú nyaklánc, hosszú fülbevaló és fehér háttér. És az angol részét angol nyelven másolom, és beillesztem ide. Hát itten a virágos kalap helyett virágos ruhát tesz. De szerintem nagyon szépek, csak hát nem mindig fogadja meg a tanácsunkat. Na, nézzük, hogyha divatosról a nyári kalapot teszünk és virágos nem teszünk oda, akkor hogy reagál? Na, ezt különböző színükre lehet változtatni. Ezt itt átírom, beteszem, minden esetben itt legyen, hogy hát ne legyen deformált keze, lába, arca. Ezeket kitörölöm. Szerintem nagyon szépek lettek a lányok, és nincsen 2-3 keze, semmi jaj, ezt nem kell, mert bedobta. De most ezt nem akarom lementeni. Ismét. Na most megjelent a szám, nézzétek itt, és ehhez lehet hozzáírni, átváltoztatni. Én a múltkor ezt lefordítottam, azt mondja, variáld a képedet. Hogy különböző számúak, különböző képet fog kiadni. Úgyhogy akár az egész számsort átírod, akár csak 2-3 számot írsz utána, és egy teljesen más csajt ad ki. Na most nekem megint csak virágos képet adott, pedig én rózsaszínre írtam, hát mikor, hogy van, hogy csak rózsaszín, de viszont őszinte legyek, ez a csajszi is talán nagyon szép, de nem szép a keze, úgyhogy ezt törölhetem. Ennek a kalapja sem nem tökéletes, ezt törölhetem. Na most ide, utána írunk még vagy 2-3-4 számot, és most generáljunk még egy képet. Mi generál, megnézem hány percnél tartok a videónak, és akkor nézzük, mit generál. És na mostan behozta a képet, itt már ez már rózsaszín, a többi még mindig virágos, de most nagyon el van magával szállva, mert még mindig tölt. Ha megharagszik, egyáltalán nem áll le, hanem csak tölt, és nem tudok menteni. Lehet, hogy rámondta, és nem akarja, hogy többet letöltsek. Pedig nem is töltöttem, de talán egyet. Na, de ez egy nagyon szép kép, és hogyha itten kijön, hogy hát már nem az van rajta, hogy tovább csak, hogy kuka, akkor már betöltötte, és egyszerűen nem engedi, tölt, azt mondja, most variál, hát megpróbálom a képet kivágni, és hát hogyha úgy jó lesz. Kivágtam, elmentem,
és akkor hát, hogyha így tudok belőle csinálni egy képet, mert itt mostan én nékem nem enged többet, azt mondja, nem engedem, mert tölt, még mindig tölt. Hát ilyenkor én ezt kikapcsolom, vagy pedig az én gépem most piszok lassú, és azért is van egy másik háttérkép készítőm, és itt behozom, én ezt szeretem a legjobban, mert ennél olyan szépen megcsinálja a hátterét, hogy nagyon. Na, hon van? Nem tudom már hova tettem. Talán itt van, vagy nem ide tettem? Nem tudom hova tettem a csajszit. Na, itten van. Na, akkor itt kiveszem a hátterét, és hát, hogyha szép lett. Úgyhogy most leloptam magyarul, mert azt mondja, hogy különben, hogyha engedi, és ha 1000-et enged készíteni, most lételik az 1000 darab, utána azt mondja, hogy elkészítetted az 1000-et, és nem engedi letölteni. Úgy él vele, mint most nekem. De akkor megengedi, hogy elkészítsd, akár 2000 képet is, csak letölteni nem engedi. Na most megnézem, hogy mekkora nagy lett az én variáns. Hát ez 691 lett, de hát szerintem így is jó, még meg lehet csinálni így is. Nézzük, milyen lett, amit csak leloptam. A saját készített képemet. Na, hozz be, légy szíves. Behozta, ilyen lett. Szerintem nagyon szép ez a nő, és köszönöm szépen, hogyha meghallgattatok. Remélem, hogy tudtam segíteni. Sziasztok!